A mai horgászatra szánt etetőanyag keverését még otthon elvégeztük, itt a vízparton még egy pici vizet ugyan kellett hozzátenni, így tudtuk beállítani véglegesen az etetőanyagnak a nedvességét. Ez a fekete színű, apró szemcséjű, aromás etetőanyag tökéletes lesz erre a mai napra. Csaliként egyértelműen az élő csali jön szóba. Erre a picike 18-as horogra, amit 10-es előkére kötöttünk, 2 szem csonti kerül föl csaliként, és a kosár töltése előtt az etetőanyag tetejére dobott 10-15 szem csonti is a kosártartalommal együtt, azzal lezárva, bekerül a horgászat helyére. Körülbelül 40 méterre fogunk horgászni, azon a távolságon van kiakasztva a zsinórunk, és ez a távolság, ez egy fekete filccel a fonott zsinóron meg is van jelölve, hogyha ne adj Isten akkora halat akadna a horogra, hogy le kell vennem a kiakasztást, akkor utána az etetés helyére ennek a jelnek a segítségével visszataláljunk. Nagyon fontos ezeknél a téli horgászatoknál is, hogy minél pontosabban horgásza meg az ember azt a pontot, ahová etetett. Ezért kell a zsinórkiakasztás, és ezért kell kiválasztani a szembeparton egy tereptárgyat, jelen esetben egy kis csemetefát, aminek az irányát tartva egy irányba és egy távolságba dobálok folyamatosan. Így lehet várni azt, hogy kis idő elteltével a környékben járkáló halak szépen összegyűlnek ezen a viszonylag körülhatárolt kis területre bejutatott etetésen, és utána majd jönnek a kapások, remélem. Miután bekerült a szerelék a helyére, a botot lerakjuk a tartóra, és megkezdjük a zsinór süllyesztést. A zsinórnak az öblét óvatosan fel kell tekerni, és addig kell feszíteni a zsinórt, míg elsüllyed a vízbe, és a spic enyhén rágörbül. Ebbe a pozícióba fogja tudni jól mutatni a bot, ez a finom kis bot, az érkező halak kapását. Az etetés után ugye 4 óra 20 perc telt el, mire az első finom kis mozdulatok meglátszottak a rezgőspiccen, de ezek még csak az etetésre érkező első halaknak a beleúszásait jelezték. Hozzádörgölőztek a zsinórra, hogy keresgéltek, durkáltak az etetőanyagba, a kosárral bejutatott etetőanyagba, azok még csak a beleúszásoknak, a halak jelenlétének első jelei voltak. Ez viszont már egy határozott húzás volt. Ez a hal már fölcsípte a horgunkon felkínált 2 szem csontit, és szépen akadva meg is kezdődhetett a fárasztás, és el is jutottunk gyorsan a szákolásig. Ez egy F1-es, egy ilyen ponty-kárász hibrid, ami először a horgunkra került. Nagyon örülünk neki ebbe a hideg időbe, bármilyen halat fogni öröm. Mai horgászaton egy 360-as EA Trinity bottal horgászom. Erre a szűk 40 méteres távra ez egy tökéletes megoldás. Kellően finom a bot, de ugyanakkor kellően gerinces is, ahhoz, hogy ezt a távolságot kényelmesen, pontosan meg tudjam dobni. Az orsóm, az 50-es orsó dobján
0,08-as fonott zsinór van telibe. Ez abból a szempontból lehet érdekes, hogy ezeket a nagyon finom kis téli kapásokat, amikor szinte alig mozdít a hal valamit a spiccen, ez a nyúlásmentes 8-as fonott zsinór tökéletesen közvetíti a Federbottom spiccéig. A botba egy ozzos spicc van betéve, ez kellően erős ahhoz, hogy ezt a távot a 20 g-os kosárral pontosan tudjam dobni, pontosan tudjam irányra húzni, viszont kellően finom ahhoz, hogy ezeket a nagyon finom kis kapásokat, amit a fonott zsinór tökéletesen közvetít számomra, ezt jól jelezzék. A halak nagyon fürgék, meglepően a 2-3 fokos vízhez képest nagyon szépen dolgoznak. Ahogy haladunk előre az időbe, az etetésen egyre több hal gyűlik össze. Már most megmertem próbálni azt is, hogy egy picivel vastagabb, egy 10-es előkére 18-as, kicsit vastagabb húsú horgot tettem föl. Ezzel biztonságosabb a fárasztás. Kicsit lehet nagyobb erővel emelni a halat föl fenékről. Annak kockázata nélkül, hogy könnyen elpattanna a horog, zsinór, vagy kihajlana a horog. Ez is egy ilyen 70-80 dekás kis pontyocska. Nagyon jó erőben vannak a tóhalai. A víz még csak 2-3 fokos, de ehhez képest még ezek a viszonylag kisebb pontyok is nagyon jó erővel húznak. Gyakran megszólal a fék, és a botot is érdemes egy kicsit meredekebben tartani, nehogy egy hirtelen kirohanással meglepjenek a halak. Nagyon szép kis pontja az újabb zsákmány. Horogszabadító ezeknél a kicsi horgoknál 2 okból is fontos a használata. Egyrészt kiméljük a hal száját, ami a fontosabb. Másrészt a horogszabadítóval a horgot is kímélem, nem hajlik ki, nem hajlik el az anyaga, tovább tudom eredményesen használni. A horgászat elején még nagyon finom 9-es előkével és 18-as vékonyhúsú horoggal, Tubertini széria 4-es, 18-as horoggal kellett ahhoz horgászni, hogy kapásokat tudjak elérni. Most a vége felé, amikor már jelentős mennyiségű hal állt össze az etetésre, egy 10-es előke és a 10-es előkére kötött 18-as méretű, széria 30-as, egy kicsit vastagabb húsú horoggal meg tudom már fogni a halakat. Igazán jó kis horgászat kerekedett ebből a mai napból. Február végéhez képest teljesen tökéletes minden. Ettől rosszabb horgászat sose legyen. Ilyen télvégi, február elejé naphoz képest nagyon szépen zsákmányoltunk halat, pontyot, kárászokat, hibrideket. Kívánni se lehet szinte jobbat. Reméljük, amilyen jól kezdődik a szezon, a folytatás is legalább ennyire jó lesz. Ugye a horgászat vége felé egyre több hal összeállt az etetésre. Gyakorlatilag bedobás után 2-3 perccel szinte biztos, hogy kapás alakul ki. Egy igazi jó horgászat volt ez a mai.
Egy dolgot még elfelejtettem említeni a horgászat során, hogy nem véletlenül használom a merítéshez ezt a gumírozott szágfejet. Ezzel is a halakat kíméljük. Ez a puha, gumírozott szágfej egyrészt nem akad be olyan könnyen a halaknak, a pontyoknak a bognártüskéjébe, másrészt nem dörzsöli annyira a nyálkát róluk, nem sérti meg a pikkelyzetet, úgyhogy mindenféleképpen kíméljük a halakat egy ilyen fejnek, egy ilyen merítőfejnek a használatával. Lassan a mai nap végére is érünk, hát gyakorlatilag egy 1,5 kilónyi sötét színű, fekete téli EA Special Black etetőanyagon, némi édesítőn és édes kukorica aromán, meg valamennyi etetőanyag közé tett csontin igen szép halmennyiséget szedtünk össze a horgászat folyamán. Én úgy gondolom, hogy egy ilyen tavasz kezdésnek, évkezdetnek ez mindenféleképpen jó horgászat volt. Kipróbáltunk új dolgokat, bottartót, új merítőhálót, és még pár dolgot. Én eredményesnek érzem ezt a mai napot. Remélem, hogy legalább ilyen jó horgászatok várnak ránk majd az év során is.